Pekingi palotakutya. Kicsit olyan, mint egy oroszlán, vagy inkább egy majom. Úgy tűnik, végig söpri a padlót. Egy legenda szerint egy oroszlán szerelmes lett egy kis majomba, és a frigyök gyümölcse a pekingi palotakutya. Határozottak, függetlenek és bátrak. Nem csoda, hogy egy palotakutya érte túl a Titanic elsüllyedését. Akkor a legboldogabbak, ha emberek közelében lehetnek, és egész nap simogatják őket. A palotapincsit nagy kutyának tartják, aprócska testben. Vakmerő kutyák, ha sarokba szorítják, azonnal gondolkodás nélkül visszatámadnak. A kínai uralkodók egykor őrkutyaként használták őket. Ketten a bejáratnál jelezték gazdájuk érkezését, és ketten a császári palástot tartották a szájukban. És, akár a legtöbb kistestű kutyafajta, hordozható fűtőtestként is szolgáltak. A császárok és császárnők díszruháik hatalmas ujjában hordozták ezeket a kistestű kutyákat. A pekingi palotakutya az egyik legősibb fajta a földön. Volt olyan időszak, amikor annyira tisztelték őket, hogy a közembereknek meg kellett hajolniuk előttük. Akkoriban kizárólag az uralkodók tarthatták őket, és ha valaki bántani akarta őket, halállal lakolt érte. Manapság is tisztelik, és nagy becsben tartják őket. Hogy miért olyan különlegesek ezek a császári kutyák? Először is nagy lapos fejük miatt. A pekingi palotakutya úgynevezett brahicefalik fajta. Furcsa szó, de egész egyszerűen csak nyomott pofát jelent. Ha oldalról nézzük, egészen lapos a pofájuk. Másik érdekességük, hogy dupla bundájuk van. A felső réteg hosszú és durva szálakból áll, míg az alsó réteg sűrű és könnyű. Olyan sok szőre van, hogy néha nem is tudjuk, hol a feje, hol a farka. Kurta és görbelábukon rohanva maradtak közel a gazdájukhoz. Icipici aprócska kis lábaik vannak, vagyis nem ragaszkodnak a vidéki életmódhoz, nem szeretnek fák között rohangálni. Ez általában igaz, bár ez a Roo nevű kiskutyus, becenevén Roo bácsi, kivételt képez. Szia, Roo! Roo egy 9 éves palotakutya. Magabiztos, boldog és életvidám. De ez nem volt mindig így. Sajnos Root tenyészkutyaként tartották egy Tennessee állambeli telepen 7 éven át. Miután a telepet bezáratták, Sue Louise, a pekingi palotakutya alapítvány munkatársa személyesen gondoskodott arról, hogy Roo-nak megfelelő új otthont találjon. Az érzelmi igényeit a telepen semmilyen formában sem elégítették ki. Ám Roo életében nagy fordulat állt be, amikor Sue New York államban gazdát talált számára. Ez a farm különleges, mert a tulajdonos szereti és tenyészti is a kutyákat. Az egyetlen gond az volt, hogy csak is a nagyon nagy kutyákat kedveli. A nagy testű kutyákat szeretem. Íme néhány valóban behemót kutya. Nem az a fajta hely, amit egy 6,5 kilós pekinginek elképzelnék. Marcus, Ebony és Faye, ezek a 75 kilós óriások mancsuk alá vették Root. Imádják. Egy mozgó, nyűszítő játékszert látnak benne. Mindenhová követik, és nem mozdulnak el mellőle. Íme az izom és az agy. Roo az agy, Marcus az izom. Nancy Guttenberg világéletében dándogokat tenyésztett, de amikor meghallotta Roo történetét, befogadta, és nem sokkal ezután további 2 dándogot is.
Valójában ez a két dándokkölyök rehabilitálta Rút. Rú bácsi vált belőle, és a szocializációs folyamat során sikerült túltennie magát a telepen töltött éveken, amikor alig törődtek vele. Sue Louise, gyere be! Nagy elégtétel a mai nap Sue Louise, Rú védőangyala számára. Saját szemével láthatja, hogyan érzi magát a kis Rú. Nem csodálatos? Szia! Ő Rú barátja? Igen, ő a barátja. Atyaég! A kis Rú nevelte fel Marcust. A 7 éves kis pekingi, mintha most pótolná be a kölyök korát. Ha a nagy dándogok madarászni indulnak, Rú sem maradhat ki. Rú egész nap a kerítésnél állva figyeli az érdekességeket, például a lovakat, gyalogosokat, vagy a kerékpárosokat, és ő az első, aki jelez, mire a nagyok is odafutnak. Úgy érzem, számít a támogatásukra. Amíg Marcus közel van, Rú biztonságban érzi magát. Vagyis Marcus, Faye, Ebony és Rú jó barátok. Bárhová mennek, Rú mögöttük van, vagy éppen alattuk. Rú azt hiszi magáról, hogy dándog. Biztos benne. Ez olyan történet, ami további erőfeszítésekre inspirálja az embert. Miközben Rú körül zajlik az élet, a legtöbb palotakutya nem igényli a nyüzsgést. Leginkább csak heverésznének és aludnának egész nap. A fésülés nagyon fontos ezeknek a zseboroszlánoknak. Rendszeres fürdetést és napi fésülést igényelnek, és a szemüket és bőrredőiket tisztán kell tartani. Ennek a kiskutyának olyan sűrű a bundája, hogy ha egy hétig nem fésülnénk ki rendesen, valószínűleg reménytelenül nemezessé válna. Az idomításuk igen kemény dió. Ne várjunk csodát, ha magunkhoz hívjuk őket. Általában nem jönnek. Akadnak egészségügyi problémáik. Nem árt előtakarékoskodni az állatorvosi számlára. Ezek a kutyák hajlamosak szívproblémákra. Esetükben a szívszélhűdés a vezető halálokok közé tartozik. Bár egy pekingi palotakutya jó családi kutya lehet, gyermekek mellé nem ajánlott. Gyermekek mellé nem jó választás, mert ők szeretnének a központban lenni, és igyekeznek a gazda figyelmét magukra vonni. Vagyis összefoglalva, a palotakutyáknak nincs szükségük nagy kertre, jól tartható kislakásban. Légzési nehézségeik lehetnek, rendszeres fésülést igényelnek, és a makacságuk miatt nehezen idomíthatók. Idősebb gazdák számára kitűnő választás lehet. Kitűnő ölebek, és szeretik az emberek közelségét, hiszen eredetileg erre tenyésztették ki őket.